Mint mondtuk, kedves nézőink, nem mindennapi helyszínen vételezzük a mai műsorunkat, ugyanis a Gurmán étterem adott nekünk otthont, amit mindenek előtt meg szeretnék köszönni a tulajdonosnak, Petkov Ferenc úrnak, tehát köszönjük szépen, hogy itt lehetünk. Nagyon szépen köszönöm, és egy megtiszteltetés számomra, hogy az 1000. születésnapot itt nálunk tartsák. Üdvözlöm a jelenlévőket, és a kedves nézőket is szeretném üdvözölni. Ha a vendéglőjét kellene bemutatni, akkor mi mindent árulna el róla? Hát talán azt szeretném eladni róla, hogy mi 5 éve működünk, 5 éve dolgozunk, és eléggé sikeresen, megelégedett vendégek távoznak el tőlünk, meg elégedetten távoznak el a vendégek tőlünk, úgy mondjam, és ez a helyszín, amit van, amit a nézők is láthatnak, ez alkalmas mindenféle rendezvények számára, úgy lakodalmak, születésnapok, évfordulók, osztálytalálkozók. Kint van egy teraszhelyiségünk is, amit most nyitottunk meg, ami fedett, és szintén helyszínt ad nagyon szép rendezvényeknek a számára. Hány tagot tud befogadni ez a terem? A terem az 100 fős, 100 tagot be tud fogadni, 100 személy számára tudunk vendéget. A teraszunk az 60-70 fős. Viszont azt is el kell mondani mindenféleképpen, hogy maga a terem nem elég, ugye? A terem mellé jó ételek, jó italok is szükségesek. Így van, erről gondoskodik a konyhában lévő szakácscsoport, aki ott van, erről gondoskodik, és hát a vendégek is megelégedéssel távoznak tőlünk, mint az előbb is mondtam, úgyhogy a 60-70 étel szerepel az étlapunkon, amik remélem, hogy kielégítik minden vendégnek a kívánságait. És van-e a konyhának valamilyen specialitása? Hát a specialitás az, ami nálunk van, az a füstölt marhanyelv. Ez édesapámnak a receptje szerint csináljuk még, ugye? Ez már 20 pár éve működik, és sikeresen. Köszönöm szépen.